Hát sok szeretettel köszöntenék a mai napon is újra mindenkit. Ezen alkalommal a használt autóvásárlásról lenne szó, legalábbis azon részéről, hogy most én is újra autókeresésben vagyok, és hát ez egy viszonylag ilyen stresszes dolog, hát nem is igazán stresszes, de hogy némi bizonytalansággal jár a vevő részéről, mikor autót keres. Nem mintha könnyebb volna, amikor az ember magánszemélyként hirdet autót eladásra, de hát azért ugye több kisebb-nagyobb dilemma van a dolog kapcsán, hogy mit preferáljunk, kitől vegyünk autót, magánszemélytől inkább, vagy kereskedőtől, milyen árfekvésben nézzünk, garancia-e az, hogyha a kínálat felső részéről választunk, mert ugye azért gondolom leginkább aki autót szeretne venni, használt autót, az olyan autót szeretne magának, hogy azon kívül ugye, amit a vétel után általában szoktak fordítani az autóra, tehát ilyen úgymond kötelező szerviz, hogy inkább lecseréljük mondjuk a vezérlést, ami biztos alapon, hogy ne nálunk menjen tönkre, stb. Ezeken kívül nagyon ne kelljen rákölteni. Gondolok itt arra, hogy esetleg kaszniztatni kelljen, vagy más alkatrészeket, tehát ne roncsautónk legyen, hanem az rögtön hadrafogható legyen, miután megvettük. Érdemes egyáltalán messzire menni az autóért? Ezekről a kérdésekről, illetve egy saját példámon keresztül fogom, vagy saját példámat szeretném elmesélni. Honnan vegyünk autót? Tehát, hogy most magánszemélytől vagy kereskedőtől? Magánszemély esetében, ugye a kereskedő, vagyis inkább fordítsuk meg a kérdést, tehát a kereskedő esetében szerintem legalábbis van az a kis félsz, hogy ő ugye abból él, amit elad. Ergo ő arra fog törekedni, hogy minél jobb áron, már hogy az ő számára jó áron adjon el autót, minél hamarabb, illetve minél többet. Ergo nem fogja elmondani azt, hogy milyen hibái vannak az autónak. Én egyébként azt mondanám, tehát ezt ugyanúgy meg tudja tenni a magánszemély is, őnek is pénzre van szüksége, lehetőleg minél több pénzre, már úgy értem, hogy abból az autóból, amit el szeretne adni, a maximumot anyagilag ki szeretné hozni, tehát hogy azért ne sokat alkudjanak belőle. Bár itt a magánszemély kereskedő relációban azért szerintem hozzá kell azt tenni, hogy a kereskedőnek azért van egy olyan úgymond kötelezettsége, hogy ő neki követni kell a piacnak az árait. Tehát, hogy azt az autót azt tudja elhelyezni a piacon. Persze megcsinálhatja ő is azt, amit egy-két magánszemély szokott, hogy fölnéz a használtautó.hu-ra, megnézi, hogy az adott kategóriájú autó, vagy típusú autó, inkább úgy mondom, adott típusú autó most milyen árfekvésben lehet őket kapni, esetleg ha a kilométert összeveti, de az állapotot nem is, és akkor mint például mondjuk egy G-Astránál, hogy lehet találni 300 000-ért is akár, illetve több mint 1 millióért is lehet találni, sőt millió környékén nem egy G-Astrát. Nyilván futás teljesítményben lényeges különbség van, esztétikában lényeges különbség van, de hát mondjuk ő csak megnézi, hát ezért kérnek mondjuk 800 000-et is ezért az autóért, én is miért ne kérnék annyit? Hát az enyém is ugyanaz a típus, az, hogy most mennyi kilométer van benne, milyen állapotú, stb. Ugye igen, megtévesztő lehet. Mondjuk magánszemélynél árulkodó, amikor elmegyünk mondjuk megnézni az autót, vagy akár az eladásról készült képeket, hogy mégis a tisztasága annak az autónak. Természetesen el lehet vinni egy ezzel foglalkozó szolgáltatóhoz is akár, aki szépen kitakarítja, nekünk fölkészíti ilyen szempontból eladásra, vagy akár mi magunk otthon ezt meg tudjuk tenni, tehát ez
nem feltétlenül mérvadó az autó állapotát illetően, viszont egy jel arra vonatkozóan, hogy mire hajlandó úgymond az eladó. Tehát, hogy megtisztel bennünket azzal, hogy kitakarítja azt az autót, stb. Nyilván itt is, tehát kereskedőnél is kereskedője válogatja, hogy milyen, de ott általában azért úgy készítik fel eladásra az autókat, hogy ez ki van takarítva. Még ott annyi probléma is lehet egyébként, hogyha kisebb ilyen karosszéria hibája van, ott még azt is megcsináltatják, ott a javítás minőségében lehet esetleg kérdés, hogy ugye azt helyrehozzák, hogy az nem fog nekünk kiújulni egy karosszérián egy rozsdásodás, hogy ez rendesen ki lett kasznizva, vagy csak rá lett valami kenve, aztán kész. Ugye, hát amit mondtam az árfekvés vonatkozásában, hogy garancia lehet-e az, hogy a kínálat tetejéről választunk már, hogy a jó állapotra vonatkozóan garancia lehet-e. Én ebben nem vagyok biztos, többször is. Bár egyébként tehát inkább adok neki hitelt, hogy ha többbe kerül, akkor valószínű jó is, de 100%-os garanciát ez a kérdésben nem jelent. Hogy érdemes-e messzire autózni? Azért, amikor keresünk egy autót, ugye nem egy nagy ország ez, de azért mégis, tehát itt is azért el lehet autózgatni bő 100 km fölött is egy autóért, akár 300-at, 400-at is. Megéri-e egyáltalán? Én úgy gondolom, ha nem egy ritka modellről van szó, és nem vagyunk feltétlenül rászorulva az autóvételre, akkor nem igazán éri meg. Legalábbis én a saját példámból tanultam meg ezt, ugyanis ami történetet én el szeretnék mesélni, az, hogy az autót, amikor ezt az autót néztem, akkor hát olyan durván, ilyen 3 millió és 5 millió között mozgott ezeknek az ára. Hát ha talán az 5-öt nem is érte el, de a körül. Hát találtam egyet, 3 millió, hát ha jól emlékszem, 3 millió 800 000 forintért márkakereskedés. Mercedes márkakereskedés hirdette. Gondoltam, hogyha ők a nevüket adják hozzá, akkor az azért mégiscsak jelent valamit, és megéri talán belefektetni az időt, pénzt, energiát abba, hogy elmenjek odáig. Hát 180 kilométert kellett érte autózni, természetesen olyan útvonalon, hogy autópálya az teljesen kizárt volt, így egy napos program lett az egészből, majd mint kiderült teljesen feleslegesen. Egyeztettem előzetesen telefonon én az eladóval, hogy mégis milyen állapotban van ez az autó. Természetesen közölte velem, hogy ez makulátlan ez a kocsi, ezzel gondom nem lesz, stb. Mindenképpen jöjjek el, nézzem meg. Nem is volt, hát nem is tudom, hogy kilométer, körülbelül az olyan 200 000 kilométer környéke volt. Hát most, hogy pontosan mennyi, 220-230, úgy körülbelül ez volt a futás teljesítménye az autónak, de mindvégig a kereskedő pozitívan nyilatkozott. És hát innen jött a fekete leves, vagyis hát a csalódás, amikor odaértünk, elég nagy ambíciókkal indultam neki. De inkább ezen az autón keresztül mutatnám majd meg, hogy mégis én miket tapasztaltam. Szóval hát odaértünk, kereskedő kivezetett minket az autóhoz, hát ez színében nyilván nem ez az autó volt, vagyis nem nyilván, de hát az egy fekete, metál fekete színű, ugyanez a típusú Mercedes volt, messziről igen jól is nézett ki. És hát amikor odaértünk, ugye nyilvánvalóan elkezdtem körbenézni az autót, hát ennek során jöttek ki a hibák. Az első az volt példának okáért,
hogy hát ugyanúgy, mint ennél, ott mondjuk már teljesen el volt fáradva például ez a gumi. Nem azt mondom, ez ami ezt tartja. Ez nem egy olyan tétel, ami miatt nyilván az ember nem vesz meg egy autót, viszont az látszódott, tehát egyébként viszonylag karcmentes volt az autó, itt viszont látható volt az, itt az éleknél, itt az ajtó, a jobb hátsó ajtónak itt az élénél, illetve itt a tankbetöltő nyílásnak az élénél volt látható az, hogy hát valószínű polír koronggal átmentek rajta, de úgy sikerült ezt, hogy egészen az alap fehér rétegig sikerült. Hát kb. Mind itt. Csak ez valószínű, ez valami kopásból adódik, hogy úgy mind itt ki volt a fehér festék, de sokkal nagyobb szakaszon, illetve nyilvánvalóan, tehát ehhez képest sokkal feltűnőbb volt a dolog. Itt hátul benézve lehetett azt tapasztalni mind a két oldalon, hogy valószínű igen sokat használták utasok azt az autót, ugyanis itt a szőnyeg alatt látható volt, hogy ezen a kárpit részen, ezek itt a sarkok, ezek mind a kettő oldalon ki voltak kopva. A koszért elnézést kérek, hát látszik, hogy téli időszakban vagyunk. Hát arra nem emlékszem, hogy dohányzásnak a nyomait azt lehetette látni az autóban, de nézzük meg a belteret, mert igazából ott jöttek azok a hibák elő, amelyek miatt nem vettem meg azt az autót. Szóval beszálltam az autóba, ahogy vizsgáltam körbe, és akkor tapasztaltam, hogy annak a belseje az nem ez a szürke-fekete dizájnú kialakítás volt, hanem ez a fekete és barna. Tehát ezek a fabetétek, ezek barnák voltak. Hát azzal egy gond van, mondjuk arra számítottam egyébként, mert láttam több autóképein is, hogy azokat képes a nap megszívni, tehát az ilyen sötét barnás, hát azt a sötét barna színt kiszívja belőle, és egy ilyen hát megvilágosodik nagyon az a barna fahatású betét, és hát az nem szép, mert ha még egyenletesen történne ez, akkor nem lenne olyan föltűnő, de annál az autó nyilvánvalóan itt az utas oldali, ezen az elemen lehetett azt a legjobban látni, azt a problémát. Hát ami még egyből szemet szúrt, az, hogy ezek a gombok, tehát 230 000 kilométert futott autóról beszélünk, ezek itt teljesen le voltak kopva. Nem mindegyik, de olyan szinten, hogy a feliratok, azok, tehát tiszta fehér volt a gomb, teljesen. Tehát biztos, tehát nyilván a hangerőszabályzó, itt a menüválasztó gombok, ezek mind fehérre voltak kopva, ami nyilván annak a jelzés, hogy ezeket nagyon sokat nyomkodták, és valószínűleg, hogy koszos vagy zsíros kézzel, mert valaminek azt fel kellett oldani, azt a gombot, illetve, hogy hát ugye a gyűrű, hogy valószínűleg a sofőrnek gyűrűje is volt, mert ez egyébként egy jobb anyagú kormány, mint a 211-eseken használt, nem a kéztől nem koszolódik el annyira, de viszont tehát a gyűrű föl tudja ugyanúgy sérteni, ahogy azt is. Miután körbe néztük, illetve néztük a motorteret, akkor közölte a márka szervíznek a képviselője, aki hirdette ezt az autót, vagy azt az autót, hogy hát ki is lehet próbálni. Hát én megmondtam, hogy nem lesz rá szükség. Majd miután ezt közöltem, a végtelenül pozitív hozzáállása is megváltozott, sokkal realisztikusabb lett, mondta, hogy hát igen, itt a tulaj leasingelte tőlük ezt az autót, majd így adta be, és egy kicsit sokat kér, tehát az árat azt nem is a márka szerviz határozta meg, hanem
a tulajdonos, és ő egy kicsit sokat kér az állapotához képest ezért az autóért, de hát, hogy neki ez a dolga, hogy eladja. Hát mondom, én ezt végtelenül meg is tudom érteni, csak hát nekem ráment egy fél napom, vagy éppen egy egész, meg 182-180 kilométerem, aminek én túlzottan nem örülök. De hát mindegy, ez tanulópénznek jó volt, szóval tekintve azt, hogy az az autó 230 000 kilométer környéki futásteljesítménye rendelkezett, ez amikor én megvettem 130 000-rel, kértek is érte. Hát egy jó 700 000 forinttal többet, mint azért, de tehát eszméletlenül megérte ezt az árkülönbséget. Ennek is vannak hibái, vagy voltak akkor is, amikor megvettem. Igazából újakat nem is nagyon tudok mondani, hát most egy-két alkatrészt én már kicseréltem rajta, de hát ezek a kopó dolgok, ez bármikor előjöhet, de Isten igazából nagyon meghálálja az a kicsi futás teljesítmény, ami kicsi, relatíve kicsi, tehát ez a 130 000, ez relatíve kicsi, amivel sikerült ehhez az autóhoz hozzájutnom. Úgyhogy én inkább annak a pártján vagyok, hogy a kínálatnak a tetejéről érdemes nézni autót, és annyi pénzt rászánni a vásárlásra, amennyibe a vágyott autó kerül, vagy abban a kategóriában kerül az a vágyott autó, mert nagyobb valószínűséggel talál az ember jobb minőségű autót, mint egyébként. És hát ezt a történetet szerettem volna elmesélni nektek. Köszönöm szépen a figyelmeteket. Ha van nektek is valami hasonló pikantériájú használt autóvásárlásos sztori, nem föltétlen ilyen, akár ha átvertek, ha nem vertek át, pozitív, negatív, nyugodtan kommentben írjátok le, osszátok meg velem, illetve a többi nézővel is. Nagyon szépen köszönöm ismételten a figyelmet. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, ha nem, azt is, akkor pedig dislike. Ha pedig szeretnétek még ilyet látni, akkor iratkozzatok fel. Köszönöm a megtekintést mindenkinek, szép hétvégét kívánok. Sziasztok!